Hogyan fort össze Nagy Imre személye és 56 a demokratikus ellenzék célkitűzéseivel? Nagy Imre és 1956 az tulajdonképpen a 60-as évek legelejétől a Kádár-kori ellenzék egyik markáns irányzatának, az 56-osoknak egy meghatározó eleme és vonala volt. Többféle ellenzék létezett természetesen Magyarországon, amelyik szemben állt a kommunista rendszerrel, de 1956 után az egyik markáns csoport azok voltak, akik a forradalom résztvevői, vezetői voltak, és hát túlélték a pereket, illetve a megtorlást. Az teljesen világos volt már a 70-es évek közepétől, hogy bármiféle új demokratikus ellenzéki mozgalom egyik irányzat sem létezhet, hogyha nem tekinti központi kérdésnek 1956-ot, illetve a Kádár-rendszer születésének szörnyű, véres körülményeit és a megtorlást. Ugyanakkor ez az azonosulás ez nem volt teljesen problémamentes. Különösen azon következő fiatalabb generációk számára, akiknek 56 nem volt meghatározó élmény, nem is tudtak róla igazán sokat, és bizonyos értelemben egy némely politikai céljával, például a magyarországi szocialista rendszer megdöntésével, vagy teljes körű megváltoztatásával még nem azonosultak ebben az időszakban. De az nyilvánvaló volt, hogy a jogállamiság, a törvényesség helyreállítása, amelyik már ugye megjelent 1953-ban Nagy Imre programjában, a társadalom elleni elnyomás és erőszak és presszió, a szabad sajtó, a szabadság, amelyik szintén ugye 1956-ban robbanásszerűen jelent meg, és természetesen az ország és az ország függetlensége és a nemzeti függetlenség, a szovjet befolyás és a szovjet csapatok távozása, amelyik 56-ban ugye a legeklatánsabban Nagy Imre semlegességi deklarációjában manifestálódott. Ezek kulcskérdések voltak a 70-es, 80-as években, és az is teljesen világos volt, hogy mivel a Kádár-rendszer abból a tézisből vezette le önmagát, és az volt a fő legitimációja, hogy Szabó Miklós fogalmazott, a Kádár-rendszer ideológiája egyetlen mondatból állt, 1956 ellenforradalom volt. Tehát ezzel szemben kell a rendszer ellenzékének megfogalmaznia önmagát, és a legkézenfekvőbb történeti előkép az 1956 volt, illetve mindaz, ami 1956-ban és 56 után a megtorlás során történt. Ennek köszönhetően az első szamizdat lapok, például a Beszélő, a Hírmondó, a Demokrata, amelyek a 80-as évek elejétől már rendszeresen megjelentek, állandóan napirenden tartották 1956 kérdését. A Beszélőben 1981-től 89-ig, úgy is mondjam, szerkesztési alapelv volt például, hogy minden egyes számban legyen szó valamilyen formában 56-ról, vagy egy interjú, vagy egy visszaemlékezés, vagy egy történeti elemzés keretében, de nagyon gyakori téma volt 1956 a Hírmondóban, a Demokratában és más ellenzéki sajtóorgánumokban, amelyek persze illegálisan tudtak csak megjelenni. Ugyanez megjelent a könyvkiadásban is. Hogyha megnézzük, hogy a 80-as években az AB kiadó, az ABC kiadó, vagy a Magyar Október kiadó, ez ugye Krassó György kiadója, és nem véletlenül Magyar Október, hiszen ez visszautal ugye az 1956 októberi forradalom kitörésére. Majdnem a kiadványoknak az egynegyede így vagy úgy valamiképpen 1956-ról szólt, vagy direkt, vagy áttételesen. Nagyon fontos volt 1956 emlékezetének manifestálódása az ellenzéken belül az, amikor 1981-ben megjelent a Bibó emlékkönyv,
Maga Bibó István is, ugye, aki Nagy Imre utolsó kormányának államminisztere, és ugye ő volt az a legendás figura, aki már a szovjet csapatok bevonulása után még mindig ott ült a parlamentben, és írta a kiáltványait és a felhívásait. Ő egy szimbolikus figurájává vált ezeknek az ellenzéki mozgalmaknak és törekvéseknek. Úgyhogy 1956 nem csak a demokratikus, jogállamias, szabadság és függetlenségi törekvéseiben volt nagyon fontos előképe a kádárkori, késő kádárkori ellenzéknek, hanem egyfajta szimbolikus jelentősége is volt. Addig nem lehet demokratikus változásról beszélni, hirdette mindenki, amíg 1956-ot nem értékelik újjá, és az áldozatoknak nem nyújtanak elégtételt, illetve nem rehabilitálják az 56-os forradalomban résztvevőket. Amennyiben többet szeretne megtudni Nagy Imréről, 1956-ról, vagy általában a korszakról, látogasson el a Nagy Imre Emlékházba.